adore you, hope of a life. A very beautiful day today. Nagyszerű napon vagyunk itt a mai reggel. A beautiful day to gather, to fellowship, and to worship the Lord. Nagyszerű alkalom, hogy együtt dicsőítsük és emeljük fel az Úr Jézus nevét. Before we go into worship, I just want to encourage us Mielőtt dicsőítenénk, szeretnék titeket bátorítani, with something that's been on my heart in this season. amit így a szívembe helyezett Isten. I don't know if this was the experience for anyone else who wrote exams, but this exam season was really hard for me. Nem tudom, többi diákoknak hogy volt a vizsgai időszak, számomra nekem nagyon nehéz volt. And I know that even for those who are working, it's been a tiring season as well. Tudom, hogy akik dolgoznak is, az számukra is nehéz volt néha a dolog. But through it all, I learned something important. De valami fontosat megtanultam ezeken keresztül. Sometimes all you need is a touch of God. Sometimes all you need is Him. Arra jöttem rá, hogy amire leginkább szükségem van, az Úr Isten legyen az életemben. Matthew 6:33 says, "But seek ye first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added to you." Azt mondja Máté valamiért, keressétek először Istennek az országát, királyságát, és ráadásképpen megadatik néktek minden. I used to read that verse and think, oh, it sounds nice. Mikor elolvastam ezt az igét, olyan jól hangzott, But this season I actually experienced it for myself. de valami mást is megtapasztaltam. When I stopped trying to carry everything and just chose to seek Him, I saw His grace carry me. Megláttam Istennek a kegyelmét, mikor letettem az én terheimet az ő kezébe. I saw Him make a way in places where I couldn't have possibly seen it. Megtapasztaltam azt, hogy ahol nem volt út, ott Isten utat készített számomra. And I just want to encourage someone Szeretnék titeket bátorítani, that maybe you've come here today feeling tired, overwhelmed, disappointed. lehet, hogy úgy jöttél ide a mai napon, hogy meg vagy fáradva, kicsit és nagyon keményen dolgoztál, Or even just grateful. vagy pedig ott van a szívedben hálaadás. But whatever you walked in with, I just want to remind you that His presence changes everything. De arra szeretnék titeket emlékeztetni, hogy az ő jelenléte mindent megváltoztat. In Psalm 16:11, His words tells us, "You will show me the path of life. In your presence is fullness of joy. At your right hand are pleasures forevermore." Azt mondja Isten az igé, te Uram, te megmutatod az életnek az útját, és teljes öröm van te nálad. Just one moment with Jesus, one touch with God, Csak egy érintés Istentől. can do a lot more than our own strength ever could. Bár sokkal többet tud cselekedni, mint bármi, amit erőlködöl, ha Isten megérinti a te szívedet. So as we worship today, let's come from a place of surrender. Ahogyan most elkezdjük imádni Isten, dicsőíteni, adjunk át mindent ő neki. One of my favorite verses, Romans 12 verse 1. A Római levél 12. rész első verse. And it says, "And so, dear brothers and sisters, I plead with you to give your bodies to God. Because of all He has done for you, let them be a living and holy sacrifice, the kind He will find acceptable. This is truly the way to worship Him." Azt mondja itt a Istennek az igény, szálljátok oda teljesen magatokat, mint kedves és élő áldozat Isten számára, és ez legyen az, hogy kedves áldozatotok az Úrnak. Worship is not just about singing the songs we're going to sing here today. Az imádat az nem csak arról szól, hogy énekelünk egy dalt, It's about giving Him all of us. hanem teljesen átadni magadat ő neki. The good, the bad, saying, "God, this is me, and I'm surrendering myself unto you. I give everything I am to you." És azt mondja, Uram, átadok neked mindent, a jókat és a rosszakat, és mindent átadom az életemből. So this morning, let's just remember that as long as we have breath on our lips, may His praise ever be on our lips. Emlékezzél arra, ameddig csak van lélegzeted ott a tüdődben, dicsőítsed Istent ezzel. So let's just remember that as we're worshiping today, we're not just singing songs, we're not just singing words. Tehát itt nem csak szavakról van szó, hogy szavakat énekelünk, So let's just prepare to worship. And you can find the lyrics on the group chat, on the church group hogyha chat. szeretnéd követni a daloknak a szövegét, a chat csoportban megtalálhatod, If some of you don't have data, you can share. vagy meg lehet osztani egymással. Amen. Let us pray. Imádkozzunk most.
Heavenly Father, we thank you for bringing us together today. Köszönjük, drága mennyi atyám, hogy összehoztál bennünket ezen a mai napon. We thank you for your faithfulness and for carrying us through every season, God. Köszönjük, Uram, a te hűségedet, hogy te keresztül vittél bennünket minden időszakon. The good ones and the difficult ones. Nehézségeken keresztül is, jó dolgokon keresztül túlvittél. Lord, as we worship, we surrender our hearts unto you, God. Uram, átadjuk most neked a mi szívünket. We lay down every worry, every distraction, every burden, and every fear at your feet, God. Minden aggodalmat, minden félelmet, minden problémát leteszünk a te lábad elé. We cry out for a fresh touch of heaven today. És kiáltunk, Uram, te hozzád, hogy éríts meg a mi szívünket most. Fill this place with your presence and let every single heart here encounter you in their own personal way. És tölt be minden szívet, aki itt van a mai napon, és áraszd ki a te jelenlétedet mireánk, Uram. Help us to worship you with sincerity, not just with our voices, God. Uram, segíts, hogy ne csak szavakkal dicsőítsünk téged, hanem a szívünk mélyéből jöjjön. But with our whole hearts and our lives. Egész lényünkkel téged imádjunk meg. May everything we sing bring you glory, and may our hearts declare that you are enough. És mindent, amit teszünk, a te dicsőséggel akarjuk cselekedni. Spirit of the living God, have your way among us. Legyen meg, Uram, a te akaratod ezen a mai In alkalmon. Jesus' A name I Jézus pray. nevében imádkoztunk. Amen. Amen. Are we ready to praise? Készen vagytok dicsőíteni? So there's plenty of space here. So if you want to stand and come dance and sing with us, you're more than welcome to. Tehát érezd magad otthon, és nyugodtan, hogyha szeretnél felállni, vagy kintébb jönni, táncolni. Amen. Praise in the valley, praise on the mountain. I'll praise when I'm sure, I'll praise when I'm doubting. I'll praise when I'm numbered, I'll praise when surrounded. 'Cause praise is the waters my enemies drowning. As long as I'm breathing, I've got a reason to praise the Lord. Oh, my soul, I'm gonna praise the Lord. Oh, my soul, I feel that I live there, faz bodo vajo. Together we'll fail, me then Ahano mafege, manem ke la Atichile tanya, pala kasrogole. Ami shakile, lel kempenu lazeku. Ayadun ilelke. Ayadun ilelke. Asiben bening, ojisten emil, chenben otaradadi. Ayadun ilelke. How about if we dance together for God? Dicire me te, le giuste asi, dicire me dove a fogus asi, dicire me pio, uruki valo, dicire me trona la ninche melto. I'm praise 'cause you're sovereign, praise 'cause you reign, praise 'cause you rose and defeated the grave. I'll praise 'cause you're faithful, praise 'cause you're true, praise 'cause there's nobody greater than you. Praise
Amen. So, as we enter a time of worship, funny story, yesterday going into practice, we had a completely different set list. And, you know, in the middle of worshiping, the Holy Spirit spoke to us, and we all just started singing the same song. And, you know, that was when the set list changed completely. Tegnap, amikor mentünk a próbára, akkor még egészen más dallistát állítottunk össze, és a dicsőítés közben a Szent Szellem leszállt ránk, és mind ugyanazt a dalt kezdtük el énekelni. So, you know, let's just enter this time from a place of surrender. És arra biztatlak benneteket, hogy most ti is adjátok át magatokat teljesen az Úrnak. To say, God, all I want is a touch of heaven and just to worship you. És mondjátok ki, hogy Uram, én nem akarok más, csak azt, hogy megérintsen engem a menny, és hogy tudjalak téged imádni. So I want you to forget every distraction. Szeretném, ha most megfeledkeznétek mindenről, ami elterelni a figyelmeteket. Just don't focus on what the person next to you is doing. If you need to close your eyes to not focus on us, then do that. Ne arra figyeljetek, hogy a mellettetek levő mit csinál, ne is ránk figyeljetek, ha kell, becsukhatjátok a szemeteket is. If you need to worship in other tongues, if you need to speak in your language, És hogyha úgy érzitek, akkor nyugodtan elkezdhetitek az Urat dicsérni nyelveken, vagy a saját nyelveteken. just allow the Holy Spirit to move through you. Engedjétek meg a Szent Szellemnek, hogy munkálkodjon bennetek. Because I know that the presence of God is here. Mert tudom, hogy itt van az Úr jelenléte. And I don't want you to miss it. Amen. És nem szeretném, hogyha bárki elszalasztaná. So let us worship Him. Just dicsőítsük őt. Pray. Father, we thank you this morning. Father, all we want as we come before you is a touch of heaven, a touch of your love. Nothing else will do, God. We just want you. How I live for the moment where I'm still in your presence. All noise dies down. Lord, speak to me now. You have all my attention. I will linger and listen. I can't miss a thing. Lord, I know my heart wants more of you. My heart wants something new, so I surrender all. All I want is to live within your love, be undone by who you are. My desire is to know you deeper, Lord. I will open up again, throw my fears into the wind. I am desperate for a touch of heaven. You're the fire in the morning, you're the cool in the evening, the breath in my soul, the life in my bones. There is no hesitation in your love and affection, the sweetest of all. Say, Lord, I know my heart wants more of you. My heart wants something new, so I surrender all. All I want is to live within your love, be undone by who you are.
Spirit, Father, for a touch of your love, a touch of your grace, a touch of your mercies. God, we just want to see you, even if it is, Father, just to touch the hem of your garment. Oh Lord, we just want a touch of heaven, God. The same heaven, Father, where the elders and the angels cry, holy, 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 day and night, God. So Lord, we just give you our worship, God. And we say that as long as we have breath in our lungs, as long as we have words to speak, as long as we have life, God, we will continually worship you, God. We will not be silenced. Nothing in this life can silence us, oh God. Just begin to worship him and say, God, as long as I can breathe, even if I don't have any words, even if the words have been sucked out of me, I will continue to worship you, oh God. I will continue to worship you. I will continue to exalt your name because you are the one who gave me this life. Father, your word says that you knew us when we were in our mother's wombs. Before we were in our mother's wombs, you knew us. So God, we just exalt you. We just worship you because there is nothing else we have to offer you, oh God. There's nothing else that we can offer you, oh God, except our worship, oh God. So we say that, Lord, as long as we have breath in our lungs, we will not be silent. We will continually worship you, oh God. In our sleep, Father, when we're awake from the starting of the day to the setting of the sun, we will continually worship you, God. We will not be silenced. We will not let circumstance silence us. We will not let situation silence us. Oh, we worship you, God. Here's my worship, all of my worship. Receive my worship, all of my worship. Here's my worship, all of my worship. Receive my
receive my worship, all of my worship. Not be silent, I will always worship you as long as I'm breathing. I just make the declaration for the last time. Say, God, I'll always worship you. As long as I am breathing, I will always worship Let us remain in the presence of God, church. And let's give thanks to God this morning. Maradjunk az Úr jelenlétében, és adjunk hálát neki ma. One scripture came to my heart. Feljött a szívemben egy ige, John 3:16, all of you know by heart. a János 3:16, amit biztosan mindenki kívülről ismer. For God so loved the world, so that He gave His only Son Jesus, that everyone who believes in Him will never perish, but will have eternal life. Mert úgy szerette Isten a világot, hogy az ő egyszülött fiát, Jézust adta, hogy aki hisz ő benne, el ne vesszen, hanem örök élete legyen. I want you to ponder a little bit. Take a time now. Szeretném, ha most egy kicsit elgondolkodnánk ezen. There is so powerful word scripture what we read before. Nagyon erőteljes ige ez. For God so loved the world. Úgy szerette Isten a világot. You can turn this scripture and tell to yourself that He loved me so much. Akár saját magádra vonatkoztatva úgy is mondhatnád, hogy úgy szeretett Isten engem. The creator of the universe, He loves you so much. A világ mindenség teremtője annyira szeret That He téged, gave everything for you. hogy mindent odaadott That you érted. will not perish, Azért, hogy te ne veszd el, but you will have eternal life. hanem örök életed legyen. One thing you have to do, És ehhez csak egyetlen egy dolgot kell open up tenned. your heart Megnyitod a szívedet, and tell Him, I need you, Jesus. és azt mondani neki, hogy szükségem van rád, Jézus. Thank you that you came and you died for me. Köszönöm, hogy eljöttél és meghaltál értem. You suffer on the cross Hogy szenvedtél a that kereszten. I may have life. Azért, hogy nekem életem This lehessen. is the reason we're still alive today. Ezért élünk mi ma. Because someone He gave His life. Mert valaki az életét adta értünk. The Heavenly Father, He so much loved us A mennyei Atya annyira szeretett that bennünket, He gave only Son Jesus. hogy odaadta az ő egyszülött fiát, Jézust. Open up your heart Nyisd meg most a szívedet, and receive this love. és fogadd be ezt a szeretetet. Receive Jesus Christ. Fogadd be Jézus Krisztus. Call upon Him and tell Him, come into my life. Hívd segítségül őt, mondd neki, hogy jöjj be az életembe. Set me free. Tégy szabaddá. Forgive my sin. Bocsásd meg a bűneimet. I'm not worthy to come before you. Nem vagyok méltó arra, hogy hozzád Only jöjjek. through the blood of Jesus.
Egyedül csak Jézus vére The által blood of jöhetek. Jesus is washing away your sin Jézus vére az, ami lemossa a bűnödet, and breaking all the chains, és letöri a láncaidat, setting you free. szabaddá tesz. God wants that you may be free today, Isten azt akarja, hogy te ma szabad that you legyél, may walk in freedom, hogy szabadságban járhass, and your heart will be filled with peace and joy. és a szíved tele legyen békességgel és örömmel. And rejoice that God created you. És tudjál örülni annak, hogy Isten megteremtett téged. Amen. Amen. Praise be to God. Dicsőség Istennek. Thank you for the worship team. Hálásak vagyunk a dicsőítő csapatnak. They led us into the presence of God. Bevezettek bennünket Isten jelenlétében. And we want to welcome again everyone. Szeretettel köszöntünk mindenkit, és We are so grateful that Janos and Margita, they open up their home for us. nagyon hálásak vagyunk azért, hogy János testvér és a felesége Margika megnyitották az otthonukat And they előttünk, are ministering toward us and helping. és this szolgálnak event. felénk, és segítségünkre vannak. Let's give hands for them. Tapsoljuk meg őket. And now he will share the word of God with us, Pastor Janos. Most János pásztor hirdetni fogja nekünk Isten igéjét. So please listen and pay attention. Figyeljetek nagyon az üzenetre. Nagy szeretettel és mély tisztelettel köszöntelek benneteket, akik közelről és távolról, távoli országokból is itt vagytok most közöttünk. Vannak ismerős arcok, akik már itt voltak az elmúlt években is, de vannak olyanok, akik most vesznek először részt. Itt köszöntöm mindannyiunk nevében kedves szomszédainkat, akik itt szembe laknak és most megtiszteltek bennünket, hogy ők is átjöttek. I would like to greet all of you with a great love and respect. Some of you have been here before. I can see some familiar faces. Thank you all for coming from near and far. And I would like to extend a special welcome to our dear neighbors who live across from us, and they have honored us with their presence today. És köszönöm Évikének, aki tökéletesen tolmácsolja általam elmondottakat. And I'm also grateful to Ava for interpreting the message. És ami a legeslegfontosabb, mindannyiunk nevében köszöntöm az Urat, aki Szentlélek által közöttünk van, és kérem, hogy szálljon le most az ő szent lelke, és áldjon meg mindannyiunkat. And most importantly, on behalf of all of us, I would like to welcome the Holy Spirit of God who is present here with us, and it is my prayer that He will come down on us and He will move among us. Egy komoly üzenetet helyezett Isten a szívemre, hogy osszon meg veletek, és hogy ezt ne felejtsétek el, hanem vigyétek magatokkal, maradjon ott a szívetekben örökké. I have a very important message for you today that God has laid upon my heart, and I would like to share this with you so you can keep it in your heart and take it with you wherever you go. A Szent Íge, aminek alapján szólni kívánok hozzátok, írva található a Timóteushoz írott második levél első részének 7. versében. And the scripture verse that is going to be my text today is written in 2 Timothy chapter 1 verse 7. Így van megírva. Mert nem félelemnek lelkét adott nékünk az Isten,
hanem erőnek, szeretetnek és józanságnak lelkét. For God has not given us a spirit of fear, but of power and love and sound mind. Amen. Amen. Nem mondok új dolgot azzal, hogyha kijelentem, hogy minden ember biztonságra vágyik, bárhol éljen a világban. I'm not sharing anything new with you when I say every person, wherever they live in this world, they long for security. És mégis a világ, amelyben élünk, egyre bizonytalanabb. And yet, a lack of security describes our world more and more. Ha valaki nyomon követi és ismeri a történelmet, akkor igazat adhat nekem, hogy a teremtéstől kezdve mostanáig ez a bizonytalanság folyamatosan fokozódik. If you know even a little bit about human history, you will agree with me when I say human history, ever since creation, has been characterized by a lack of security. És itt napjainkban, ahogy olvasjuk a Szentírás, ezek a proféciák nagyon gyors ütemben teljesednek be. And if we turn to scriptures, we can see that the prophecies included in scripture, in the scriptures, are being fulfilled in front of our very eyes. Ezt a változást látjuk a természetvilágban. And we can see the changes occurring in the natural environment around us. A klímakatasztrófák mindenhol jelen vannak. We see a climate catastrophe all around. Az állatvilág, amit Isten, ami mennyei atyánk teremtett, annak nagy része már kipusztult a földről. And a lot of animal species that were created by God have already become extinct. És a római klub tudósai kijelentették, hogy szinte minden nap egy-egy élőlénnyel kevesebb van a földön. And scholars of the Roman Club have actually declared that every single day there's a new species that goes extinct. Annyira nyilvánvalóvá lesz ez, hogy nem csak a hívő ember látja, hanem mindenkinek látni kell. And it is all becoming so obvious that not only believers but everyone can see it. És mintha a körülöttünk lévő világ nem venne erről tudomást. And yet we see that the world around us seems to be oblivious to it. Eszembe jut egy székely történet. I'm reminded of a story about a Seikei person or a secular person. A székely bácsit meglátogatja az unokája, This old Seikei man was visited by his grandson, és elmondja, hogy papa, képzeld el, hogy voltunk az állatkertbe. and the grandson says, "Grandpa, imagine this. We went to the zoo, És ha láttad volna, van ott egy állat, úgy nevezik, hogy zsiráf, olyan nagyon hosszú nyaka van. and there's an animal there that is called a giraffe, and it has a very long neck." Azt mondja a székely bácsi, hogy nem, olyan állat nincsen. And the old Seikei man says, "No, there's no animal like that." De papa, olyan állat van, én láttam, engem akkor se érek, olyan állat nincsen. Yes, Grandpa, believe me, I saw this with my own eyes. There is such an animal. And the Seikei man says, "No, I don't believe it. It's not possible." Papa, ha kocsival elviszünk, eljössz az állatkertbe, hogy megmutassam? Persze, mondja az öreg. Grandpa, if we give you a ride in our car, will you come so I can show you? Yes, of course I will. Egyenesen mennek a zsiráfhoz. And they go to the zoo and they go right up to see the giraffe. Mondja az unoka, hogy na papa, látod? Ez a zsiráf. And the grandson points to the giraffe and says, "See, Grandpa, this is the giraffe." Azt mondja az öreg, hogy nem, ilyen állat nincsen. And the Seikei man looks at the giraffe and says, "No, this animal does not exist." Hát ilyen állat nincsen. Well, such an animal does not exist. Ugye mosolyunk rajta, és azt mondjuk, hogy lehetetlen, hogy ez megtörténjen. And you all smile and say, "This is impossible for it to happen." És ennél még sokkal nevetségesebb, vagy sírásra ad okot, amit a világban az okos emberek között tapasztalunk. But it is even more ridiculous, or rather lamentable, what we see among even so-called intelligent people in this world. Amikor azt mondjuk, hogy van Isten, When we tell them there is a God, és az a sok-sok milliárd csodálatos teremtmény, mind olyan földön túli bölcsességgel, harmóniában lett megteremtve. and all the myriads of creatures in this world were created with a wonderful wisdom and
love. Azt mondják, hogy nem tudom elképzelni, hogy Isten van. Tehát vagy nem foglalkozom vele, vagy egyáltalán nincs ilyen. And these people will say, I cannot imagine that there is a God, so I will just not care about it, or I will say there is no God. Az embervilág elidegenült Istentől. Humanity has been alienated from God. Én is egy ilyen társadalomban nőttem föl. I was raised in such a society. Sőt, még az általános iskolában, amikor konfirmáltam, osztályfőnöki órán még egy kicsit ki is kaptam. In fact, I was in middle school when I was confirmed, and my form teacher even chided me a little bit. Hogy miért foglalkozom ilyen butaságokkal? He said, "Why do you care about such nonsense?" Miért idegenült el az emberünk Istentől? But why was humanity so alienated from God? Mintha valami megmagyarázhatatlan tudatmódosítás ment volna végbe a világban. It's as if there has been some brainwashing going on in this world. Én úgy látom, hogy az Istennel való kapcsolatban van ennek a titoknak a nyitja. I believe the key to the secret is to be found in our relationship with God. Mivel ő Szentlélek által itt is és mindenhol jelen van, Because God is present everywhere through His Holy Spirit. aki keresi a vele való közösséget, annak az értelmét és a lelkét is átjárja az Úr jelenléte. Whoever looks for fellowship with Him, their minds and their hearts will be infused with His presence. És mindent másképp lát, és mindenben többet lát, mint a többiek. And they will come to see everything differently than others. Hát nem csodálatos. Isn't that wonderful? Hát ő adta az életet a foganás pillanatában. He is the giver of life. He is the one who gives life at the moment of conception. Terve van minden élete a Földön. He has a plan for each individual life. De amikor valaki elidegenül tőle, But when someone is alienated from Him, akkor egy másik erőtérbe kerül az élete. then their lives become influenced by a different force. És a 8 milliárd embernek többsége ebben az állapotban van. And the majority of the 8 billion people living today Egyébként- are in that state. Egyébként ez a folyamat már 2000 évvel ezelőtt is fölismerhető volt, csak nem ilyen mértékben, mint ma. And by the way, this process could be recognized as long as 2000 years ago, but it's not to this extent. Ezért írja az apostol ifjú szolgatásának, Timóteusnak a felolvasott szent igét. That is why the Apostle Paul wrote the scripture verse that we just read to his young fellow minister, Timothy. Hallgassátok? Nem félelemnek lelkét adott nékünk az Isten, hanem erőnek, szeretetnek és józanságnak lelkét. Listen to it again. God did not give us the spirit of fear, but of power, of love, and of self-control. Ez or sound mind. rámutatott arra, And he pointed to the fact hogy egy Istentől elidegenült világban is lehet teljes életet élni. that even in a world alienated from God, it is possible to live a well-lived life. A magyar nyelv csodálatos módon tárja fel ezt a titkot. And there is a wonderful secret hidden in this that can be more understood if you consider the Hungarian language. Az Istennel való kapcsolatban nincsen félelem. Because when you are in a relationship with God, there is no fear. Írja az apostol, hogy nem a félelem lelkét kaptuk, The apostle says, we did not receive the spirit of fear, hanem az, hogy teljes életet éljünk. but rather to live a fulfilled life. Amikor látja valaki, hogy egy bizonytalan világban minden bizonytalan, sőt akár 5 perc múlva meg is halhatunk, akkor óhatatlanul is tudat alatt ott van benne egy feszültség. When you look around and you see that we live in a very uncertain world and our lives are uncertain, at any moment we could die, there is this tension that you feel, Fél. and people are afraid. A magyarban ez nem csak egy pszichológiai fogalom, And in the Hungarian language, this is more than a psychological concept. hanem azt is jelenti, hogy valaminek a fele, fél. Because the same word that means, the word fél means fear or to be afraid, but it also means half.
Hát tudjuk, Isten olyan csodálatosan teremtett meg, hogy nézzétek, itt állunk előttetek. Az anyag és a szellem egyszerre van jelen. God created us in such an amazing way. If you look at me now, you can see that I'm standing here. You see that matter and spirit are present at the same time. Az Isten nélkül élő ember életében azt látjuk, hogy az egyik fél dominál, az anyag. And in the lives of people who live without God, we see that one half dominates the other, and that is matter. Olyan, mintha fél életet élne. It's like that person is living only half a life. És valóban fél életet él. In fact, it is half a life. Hogyha ez látható lehetne és kimutatható lenne, If we could detect that and show it, amikor látunk valakit, aki beteg, nyomorék, bármilyen fogyatékossága van, akkor azt szokták mondani erre, hogy félelem. and when you see someone who has some physical defect, they are crippled or they have some other issue. You look at that person and you tend to say is only half a person. Nem akartam azt mondani, ezt a kifejezést használni, hogy fogyatékos. I didn't want to use the word handicapped. Isten nélkül szellemileg és lelkileg ilyenné válik az ember. But without God, spiritually, you become like that. És ezért van az, hogy amikor a problémák rátörnek, akkor kétségbe esik. And that is why when problems come, you will be desperate. Nos, itt van egy másik magyar szó, ami nagyon ritka. And then there is another Hungarian word that is quite rare, Kétségbe esik. to fall into doubt or despair. Megosztottá válik az élete. And it includes the word to. So it means that you become divided. Látja a problémát, You can see the problem, ez az egyik oldala. that is one side. Aztán látja a másik oldalát, és azt mondja, ha én azt szerint fogok élni, ahogy Isten elvárja tőlem, az nekem nem lesz jó. And then you look at the other side and you say, if I try to live according to the way that God wants me to live, it will not be good for me. Akkor nem lesz annyi hasznom, It will not be so profitable. hátrányt szenvedek, I will be at a disadvantage. vagy egyszerűen a probléma olyan nagy, hogy én ezt etikusan nem tudom megoldani, ezért pótcselekvéshez folyamodom. Or simply, this problem is so big that I cannot find an ethical solution, so I will try to come up with something extra on the side. Az apostol 2000 évvel ezelőtt nemes egyszerűséggel ezt írja a fiatal embernek. But the Apostle Paul wrote these simple words to this young man 2000 years ago. Nem a félelem lelkét kaptuk mi, We did not receive the spirit of fear, hanem az erőnek lelkét. but the spirit of power. Ez nem valami vallásos önállítás, amit gondolnak sokan. This is not some kind of religious self-deception that a lot of people tend to think. Az erőnek lelke most is, itt is jelen van. The spirit of power is present here and now. Te benned van? Is he present in you? Belül érzed? Do you sense him on the inside? Ha mindenki más mondana is, akkor is olyan biztos vagy ebben, mint az, hogy élsz, Even if everybody told you different, would you be as certain of this fact as of the fact that you are alive? olyan csodálatos példák vannak előttünk a Szentírásból is. There are such amazing examples that we find in the Bible. Dávid, a kis izraelita pásztorfiú, a Góliáttal való ütközetben, ez teljesen nyilvánvalóvá lett. There was David, the young shepherd boy who went to fight Goliath, the giant. Kis alacsony növésű pásztorruhában, bottal, paritjával szembe megy és megtámadja az állig felfegyverzett, páncélba öltözött filiszteust. David was a young boy. He was small in person and he was wearing a shepherd's clothes, and he went to fight Goliath, who was huge and who was wearing an armor and had huge weapons. Ő érezte, ő tudta, hogy az erő ott van a szívében, az Istennel való kapcsolatában. But David could feel and he knew that the power was with him because he had a relationship with God. Nem egyedi eset ez. And this is not a singular
event. Ez minden emberre igaz lehet, This can be true for everyone. ha befogadja Isten szeretet lelkét. If you receive the Spirit of God, God's love. Szeretet lelkét kaptuk, írja tovább az apostol. The apostle says we also receive the Spirit of love. Egyszer fiatalok között szolgálva egy fiatal ember odajött az alkalom után és megkérdezte, One day I was ministering to young people, and a young person came up to me after the meeting and asked me a question. engem szeret Isten? And he said, "Does God love me?" A szüleim nem szerettek, My parents didn't love me, egyik életem során szinte semmi sem sikerült nekem. and so far I have not succeeded in anything in my life. Hogyan fogadhatnám el azt, hogy a szeretet lelkét kaptuk, hogy az Isten szeret engem? How could I receive this word that God gave us the Spirit of love and the fact that God loves me? Váratlanul ért ez a kérdés, I was a bit taken aback by this question, de mint olyan sok ezerszer, most is megtapasztaltam Isten igazságát. but I did experience the truth of God like so many thousands of times before. Így a Szentlélek abban a pillanatban megadja azt, hogy mit válaszolj, ne gondolkozz rajta. You don't need to try to come up with a clever answer, because the Holy Spirit is there to help you. Hát Isten szeretetének a műve az, hogy életet adott nekünk, élünk, vagyunk. It is the work of God's love that we were created, that we have life, that we are alive. Itt vagy, hallod Isteni igéjét, You are here, you can hear the word of God, látjuk egymást, we can see each other, élvezzük a nyári napsugát, most a hűsítő szellőt. and right now we can enjoy the summer sun as well as a nice breeze. Közel engedett Isten magához. God let us draw near to Him. Mi, akik Isten idegenként születünk erre a világra, egyszer csak Istennel vagyunk közösségben, és ez nem tőlünk függ. We were born into this world alienated from God, and now we can be in fellowship with Him, but this is not from us. Lehajolt én hozzám is. God stooped down to Még nem us. voltam 11 éves, amikor a klinikán feküdtem agytumorral, I was not even 11 years old when I was at the clinic and I had a brain tumor. és hallottam, amikor a főorvos édesanyámnak suttogta, hogy sajnos a gyerek menthetetlen. And I actually overheard the doctor whispering to my mom, "Unfortunately, there's nothing we Mi can do, mindent megteszünk, hogy ami még hátra van, megkönnyítsük. but we will do everything in our power to ease the last few days of his life." És akkor fal felé fordultam, és imádkoztam. And then I turned toward the wall and I prayed. Neked hatalmad van, Istenem, engem hazahívni, And I said, "Lord, it is in your power to call me home, de még alig éltem. but I have hardly lived at all. Még nem ismerem igazán a szerelmet. I haven't even come to know romance, Még nem tudtam kipróbálni magamat felnőttként. haven't been able to try what it is like to live an adult life. Ha akarod, megtarthatod az életemet, és én hátralévő életem során én mindig szeretni fogom a téged kereső embereket, dicsőíteni foglak téged. If it is your will, you can keep my life, and I will promise you that for the rest of my life, I am going to love you and serve you, and I'm going to love the people who seek you. 8 nap alatt meggyógyultam, Within 8 days, I was completely healthy. nem kellett megműteni. I did not need surgery, Akikkel együtt voltam a kórházban, and those that were also in the hospital with me hasonló diagnózissal feküdtek ők is. and had similar diagnosis. Sokszor, amikor hazalátogatok és kimegyek a temetőbe a szülők sírjához, Often when I visit my hometown and go to the cemetery to see my parents' graves, látom azok sírköveit, akikkel hasonló betegségben együtt voltam a kórházban. I also see the tombstones of those people that were in the hospital with me at that time. Egyik alkalommal éppen akkor voltam, amikor a családjuk volt a sírnál, And one time, right when I was there,
their family was also visiting in the cemetery. És mondták, hogy már kétszer tisztították a mohától a sírköveket, régi sírkövek. And they told me that they had to clear the tombstone of all the moss that was on it. Értitek már? Értitek már? Do you understand? Nem vagyok kiváltságosabb, mint ti mindannyian, akik itt vagytok és hallgattok. I am not any more privileged than those of you who are here now listening to me. Neked is Isten életet adott a foganás pillanatában. God gave you life the moment you were conceived, Felnőttél vagy kisgyermekként fel fogsz nőni. and you have grown up, or you will grow up if you're still a child. A világ teremtő Isten egy gyermekeként elfogad, amikor odafordulsz hozzá. God, the creator of this world, will receive you if you turn to him, Így biztosít az örök élet felől. and he will assure you of eternal life. Ezért a mi útunk egy csodálatos út, Therefore, our journey is a wonderful one. amely nem a halál felé vezet, hanem azon át az örökké valóságba. It does not lead to death. It leads through death to eternal life. Így folytatja az apostol. And the apostle goes on, A józanságnak lelkét kaptuk. and he says, we also receive the spirit of a sound mind. A részeg ember nem tud jó döntést hozni. Sound mind is a sober mind, and if you are not sober, if you're drunk, you are not able to make the right decision. Úgy gondolkozik a részeg ember, hogy majd lesz valahogy, mert úgy még sose volt, hogy valahogy ne lett volna. It is a drunk mind that thinks, well, something will happen because something has always happened. Gyermekkoromban ismertem egy TS kocsist, When I was a child, I knew a person who was a driver for a horse-drawn carriage. megmondhatom a nevét, mert már régen meghalt, nem fog megsértődni. I can even share his name because he has long since been dead and he will not be offended. A Szőlősi Gyurka bácsi volt. It was his name was Gyurka Szülősi. Ő a francia típusú alkoholizmusban szenvedett, tehát mindig spittes volt. He suffered from a French type of alcoholism, so he was always kind of tipsy. Ő mindig mosolygott, mindig jó kedve volt, minden jó volt úgy, ahogy volt. He always smiled, he always laughed, and everything was good as it was. Azt mondta, hogy majd lesz valahogy, mert úgy még sose volt, hogy valahogy ne lett volna. Ezt megjegyeztem egy életre. And he always kept telling me and telling everyone else, something will eventually happen because it has always been so. Hát végül úgy végezte, hogy egy gépkocsi elütötte és szörnyet halt. And unfortunately, a car ran him over and he died. Isten méltóságra hívott el téged, engem, minden embert. God has called you to dignity, you and as well as every other person. Az ateista ideológia pont az embernek ezt a méltóságát akarja megrontani. And atheistic ideology is trying to destroy this dignity of the human person. Annyira fáj a szívem, amikor látom, hogy emberek kivetkeznek igazi emberi mi voltukból. It breaks my heart when I see people losing all of their dignity and believing false things. Óriási veszélyben vannak a fiatalok is. And young people today especially are endangered Emberi méltóság megcsúfolása, amit látunk sok esetben. because we see a mockery of human dignity in many cases. És most rövid leszek, azonnal befejezem. A józanság szellemisége abban mutatkozik meg, hogy felismerjük azt, hogy honnan jöttünk, hol vagyunk most, és hová megyünk. And I will keep it short. So I just want to say that the spirit of a sound mind means that we know where we come from, we know where we are right now, and we know where we are going. A józanság abban mutatkozik meg, hogy a cél a legfontosabb, az a döntő. A sound mind means that the goal is the most important, and that's what is decisive. Most el akarják hitetni az emberekkel, és főként a nyugati kultúrákban figyelem meg, hogy arra törekszenek, hogy most legyen nekem jó, ki tudja, hogy mi lesz holnap. They are trying to make people believe, especially in the Western culture, I see this. They are trying to make people believe all I need is for things to go well for me right now, and I don't care about tomorrow. Hamar meggazdagodni,
people just want to get rich as soon as possible. A test által nyújtott mindenféle élvezetet maximálisan kiélni, mi hamarabb, And they want to experience as many pleasures of the flesh as possible. és hogy hová mész, mi van holnap, ki tudja. And they say, who knows what tomorrow will bring. Téged Isten többre hívott el. But God has called you to something more. Többre hívott el, mint amit eddig gondoltál magadról, még annál is sokkal többre hívott el. He has even called you to something more than you have ever thought. Áldjon meg a mindenható Isten téged most a szeretetnek, a józanságnak és az erőnek lelkével. May God Almighty bless all of you with the spirit of love, the spirit of power, and the spirit of a sound mind. Imádkozzunk most. Let us pray. Hálát adok neked, mennyei édesatyám, azért, hogy itt vagy közöttünk. I thank you, Father, for being here among us. Kérlek téged, hogy az erőnek, a szeretetnek, józanságnak lelkét, azaz a te szent lelkedet árazd ki most mindannyiunkra ismételten. And I pray that you will pour out again your Holy Spirit, the spirit of love, of power, and of a sound mind on us. Szükségünk van rád. We need you, Lord. Szeretünk téged. We love you. Bocsáss meg, hogy legtöbbször mi is méltatlanok voltunk te hozzád. And forgive us for often not being worthy of you. Bocsáss meg, hogy sokszor olyan volt az életvitelünk, hogy embereket botránkoztattunk meg. Forgive us because many times our lifestyles became a stumbling block to Hogy people, embereket tévesztettünk meg. or we deceived people because of this, Így nem rád mutatott a mi életvitelünk. because our lifestyles were not pointing to you. Jöjj most és maradj velünk mind örökké. We pray that you come to us now and stay Jézus with us nevében forever. kérünk. In Jesus' name we pray. És köszönöm, hogy meghallgattál. And thank you for listening to us. Amen. Amen.